Mai sportadásomban összefoglaltam a Komárom VSE, Bicskei TC, MB3, északnyugati csoport 12. fordulójában lejátszott bajnoki labdarúgó mérkőzés legszebb, legizgalmasabb jelenetét, majd az összefoglaló végén elmondom a forduló eredményét, a gólövista élbolyát és az aktuális tabellát. Nagyon nagy szeretet és tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket! Az MB3-as mérkőzés összefoglalója után szűk negyed órában a Mány Bicske 2, Ercsi Günizsi, Fejér vármegyei elsőosztályban lejátszott bajnokiról nyilatkoznak az illetékesek, sorrendben Léber Károly, Ercsi csapat edzője, Florián Gábor, az Ercsi Günizsi elnöke, Varga Mihály, a Mányi TK elnöke, és Pintér Zoltán, a hazai csapat technikai vezetője. Visszatérve az MB3-as mérkőzésre, a Komárom és a Bicske az utóbbi 4 évben már 7-szer találkozott egymással e mérkőzés előtt. A mérleg 2 Bicske győzelem, 3 döntetlen és 2 Komáromi siker. A mai mérkőzés volt a 4. döntetlen a két csapat életében. A hazaiaknál sérülés miatt nem szerepelt Popovics Bertold, egykori bicskei labdarúgó játékos, és Tímári Norman, aki 3 évvel ezelőtt 25 góllal zárta le a szezont a Kellen SC-nél, és egy pár hete új vezető edző ül a kispadon Garami Zsolt személyében, Garami a világhírű edző, Garami József fia. Mindkét csapat ezzel az eredménnyel szerzett ugyan 1 pontot, de csapatunk 1 helye feljebb, a Komárom pedig 2 helyet csúszott lejjebb a tabellán. Mivel az adatbankban a tabellán most lett jóvá írva, a Csorna elleni fegyelmi határozata jóváhagyott 3 pont, vagyis a 2 pont különbözett. Így elfoglaltuk az eddigi teljesítményünk alapján teljesen megérdemelten a 4. helyet. A komáromi csapat hazai mérlege 6 meccsből 3 győzelem és 3 döntetlen volt e mérkőzés előtt. Csapatunk egymás követő 3 mérkőzésen győzni tudott, így hát joggal bizakodtunk a zsidorbeli 4. győzelmünkben. Sajnos az előjelek nem jóval kecsegtettek, hiszen gólerős támadunk, Soron Tibor könnyebb sérülése bajlódik, Varga Szabocs pedig a mérkőzés előtti bemelegítés során sérült meg és esett ki a csapatból. A kora reggeli eső után kezdésre megemberelte magát az időjárás. A játékteret a hazaiak szerint megtámadta egy bakteriális fertőzés, így foltokban alig volt fű, és ilyen körülmények között kellett pályára lépni a csapatoknak. Ezek után elmondom a két csapat egymás elleni eredményeit egy kicsit konkrétabban, hiszen tavaly 22-23-as idényben Bicske Komárom 1-1, Bicskei pályán Soron Tibor a 15. percben még vezetést szerzett, majd jött Gelencsér 31. percben, és egyenlített. Így alakult ki az 1-1-es végeredmény. Komáromban 0-0-át játszottunk. A 21-22-es idényben Komárom Bicske 1-2, akkor a gólokat Csendes, illetve Lassú és Gasznel szerezték. Tavasszal Bicske Komárom 1-1, Soron Tibor, illetve Tóth voltak a gólszerzők. 20-21-ben Bicske Komárom 2-1, gólokat Sötét és Lassú, illetve Vég szerezték. Komárom Bicske tavassza 2-0, Vég és Tóth góljaival. 19-20-ban a Csonka bajnokságban Komárom Bicske 1-0, hát az egy emlékezetes mérkőzés volt, hiszen a 89. percben Vince Viktor szerezte a győztes gólt. Eddig tehát e mérkőzés előtt 7 meccs, 2 győzelem, 3 döntetlen, 2 vereség, 6-7-es a gólkülönbségünk, 9 szerzett pont van, és ehhez jött most egy döntetlen. Nézzük a két együttes összeállítását. A vendég Bicskeiek összetétele: Illis Bence kapuban, további játékosok: Dankó Márton, Lakatos Gergő, Gasztner Roland, Szál Péter, Király Patrik, Savanya Ferenc, Varga Bence, Szalai Dániel, Hírman Kristóf, Bozsok Imre, ő csapatkapitányunk. Cserepadon foglalt helyet Zelman Levente, Rigó Máté, Varga Szabolcs, Soron Tibor, Boda Balázs, Torkos Máté, Molnár Attila, Vic Kevin. A stábtagok: Király Dávid asszisztens edző, Dóra Tibor masszőr, szakmai igazgató Csordás Csaba, Komjáti Péter technikai vezető, Borbély Erik erőléti edző és Józsa Miklós kapus edző. A hazaiak összetétele: Bánfalvi Dániel a kapuban, Szabó Bence, Nagy Tamás, Sandal Dominik, Köles János, ő a csapatkapitány a hazaiaknál, Wagenhofer Márton, Szénási István, Olá László, Nagy Zalán, Jankovics Máté és Kalmár Benedek. Kezdő 11-el léptek a pályára. Cserepadon foglalt helyet Maszlavér Edmond, Bot Márton, Tóth Gergő, Gébíró Gergő, Irmes Dávid, Szecsődi Gergő, Hartman Rihárd, Vörös Vendel és Harangazó Olivé stábtagok. Gucsi Vég Péter asszisztens edző, masszőr Szekeres Máté, kapus edző Raffai Gergely és vezetőedző Garami Zsolt. A mérkőzés Muhari Gergő vezette, segítői Halmai Kristóf és Nagy Barnabás
Játékvezető ellenőr kéri Árpád. Ez pedig már a 10. perc eseménye. Dankó ballábos lövését Bamfordi remek vetődéssel nyomta ki a bal felső sarokból. Fantasztikus nagy lövés volt ez Dankó Marci részéről. A jobbik lábával, azaz a ballal célozta meg a bal felső sarkot, és Bamfordi Dániel fantasztikus vetődéssel nyomta ki onnan a bal sarokból a labdát. Íme még egyszer, ez gyönyörű jelenet mindkét részéről. Jó volt a lövés is, és nagyon szép volt a védés is a hazai kapus részéről. Jön a szöglet, közben elmondom, hogy tiszta kékben a Bicskei csapat játszik, tiszta fehérben pedig a Komárom, tehát a hazai Szalai Dani próbálja tartani a labdát, illetve próbált kiharcolni egy szögletet, de a védő nagyon jól fedezte a labdát, így Szalai játékosunk csak szabálytalankodni tudott. Egy befejezett labda, és ott száll Petit fejbe rúgják. Hát bizony ez egy nem szép jelenet volt. A hazai játékos részé Olá László Dávid nagyon bele akart rúgni a labdába, és így száll Petit találtál, és ezúttal Varga Bence teszi be a labdát, és csak bizony hajszálon múlt, hogy nem ért vele Savanya Feri. Ezúttal is nálunk van a labda, a jobb oldalon próbálkozunk. Gassner végezte a bedobást, Szalai fejeli föl, Király befejeli középre, és Varga Bence jobblábas lövésébe még belértek a védők. Sarokrugás következett bal oldalról, Király végzi el, illetve végezte el a sarokrugást, és ott a beadást a védők kifejelték. Szápeti még begyűjti a labdát, ballal csavarja be, és ott egy fejes, amely mellé száll, úgyhogy belért az egyik védő, jön a sarokrugás, Bozsoki teszi vissza, és Király a befejező támadónk, akinek a lábáról jócskán lecsúszott a labda. Itt egy pillanatra a hazai cserepadot látjuk, a cserejátékosokat, itt pedig Csordás Csaba is legénysége figyelik a játékot, hogy mi történik a pályán. Ezúttal újból mi jövünk, Hírman tette ki a labdát ide balra Dankónak, Dankó balra csavarja be, és ott van Varga Bence, fejét súrolja a labda. Bizony, ez egy picit magas volt, íme még egyszer lassításban jelenet Varga fejéről. Hát nem is volt nagyon határozott, de egy picit volt magas ez a labda, itt pedig egy nagyon csúnya szabálytalanság újból játékosunkkal szemben. A hazaiak játékosa nagyon keményen beleszállt Lakatos Gergőbe, akit le kellett vinni a pályáról. Igaz, még bírta valameddig, de szünetben le kellett őt cserélni sérülés miatt, és ezúttal a szabadugás jobbról, ívelődik be a labda, és kipattal, és ott van a gól! Szalai Dani megszerzi csapatunk vezető találatát a 32. percben. Egy jól elvégzett szabadrugás után Dankó fejel kapura, de a kapusról kipattanó labdát Szalai ott van és bevágja közelről, íme. Már Dankó is befejezhette volna ezt a támadást, de belefejelte a vetődő kapusba, és a kipattanó Szalai Dani pedig a nemes egyszerűsége oda bepasszolta a rövid sarokba a labdát, és így megvan a vezető találatunk. Így is van, ballal mintegy 2,5-3 méterről betessékelte a labdát oda a Komáromi kapujába. Egyébként sportszerű volt a játék, de ilyenek voltak azért. Hoppá, hát itt elassítottam ezt a jelenetet, mert bizony itt nagyon ráléptek játékosunk lábára. Íme lehet látni, hogy bizony Szán Péter nagy fájdalma közepette rögyött le a talajra. Köles János, a hazaiak csapat kapitánya, taposta meg játékosunkat, ezért járt a szabadrugás. Íme még egyszer az előző jelenet. Köles kapja a labdát. Itt pedig Savanya Feri az, aki egy picit visszahúzott, könnyen elesett Köles, az biztos szabadrugás a hazaiak javára. Ívelődik be a labda, de ott már szabálytalanság történt, mutatja a játékvezető Muhari Gergő, de újra rendeli a szabadrugás elvégzését, mert nem adott jelt, ezt mutatta a sípjával, hogyha majd jelt adok, akkor mehet a szabadrugás. Itt pedig már a másik oldalon a Bicskei csapat javára jár a szabadrugás, el is végeztük. Gaster gyűjti be a labdát még oldalvonal előtt, és egyszerűen rá pöccintette a labdát a hazai játékosára, és így bedobás után Vargánál van, Varga cserezgetott bent a 16-oson belül, és egy kemény lövés, amelyet, ha először nem is tud védeni, Bánfalvi Dániel, de másodszorra maga biztosan ölelte maga az a labdát. Íme Varga Bence, fiatal játékosunk, kezdőbe került, és már is itt bizony 2-3 védő között is kapura szúrja a labdát, és Bánfalvi Dániának azért nyújtózkodnia kellett, hogy megfogja
Bence lövését. Na kérem, hát ennyi volt az első játékrész, és akkor kérem, hallgassuk meg a szurkolókat, hogy kik hogyan látták az első játékrészt, kik hogyan vélekednek erről a félidei játékról, amelyet nyújtott a két csapat. Jöjjenek akkor tehát a szurkolói vélemények itt a szünetben. Sima 2-1, vagy 2-0, bocsánat, sima 2-0. Jó, de nem azt kérdeztem, hogy mi az a vélemény. Ja. Hogy tetszik az első játékrész? Jók vagyunk, ügyesek vagyunk, hozzuk tovább a formánkat, és lövünk még gólokat. Még lövünk? Hát bízom benne, hogy még lövünk. Egy is elég, de a kettő jobb lenne. Jó. Hogy tetszik az első játékrész? Úgy gondolom, hogy partiban vagyunk velük, talán a mi javunkra billen a mérleg nyelvein, úgy gondolom, védelmünk rendben van, elő egy kicsit lehetnénk élesebbek, és akkor úgy gondolom, hogy meg lesz ilyen közös. Azt mondod, partiba vagyunk, mi vezetünk 1-0-ra. Én ezt értem, de a mezőny munkára gondoltam azzal, hogy futballoznak a fiúk, a védelemmel hárítják az ő támadásaikat, és úgy gondolom. Meg lesz a meccs? Én úgy gondolom, hogy most 1-0-ra, de remélem, hogy 2-re jobbak leszünk. Akkor egyenünk. Köszi. Nagyon jók vagyunk szerintem. Igen. Még szerintem azért rúgunk 2-t. Én 0-3-at tippeltem, hogy annyi lesz a meccs. 0-3. Mi tetszik az első játékrészben? Jók vagyunk. Igen, mindenben jobbak vagyunk. Voltak helyzeteink is, gyönyörűek voltak. Számszerű akkor 2? 3? Mi lesz? Szerintem 0-3 lesz a meccs. 0-3. Úgy legyen. Hogy tetszik a meccs? Jó. És miben? Mindenben jobbak vagyunk? Szerinted? Vagy partiban vagyunk? Mindenben. Lesz még gól? Lesz, vagy nem. Még győzünk? Kettő. 3-0. Úgy legyen. Hát, tetszik egy kicsit, de hát nem, mi sem vagyunk. Nem vagyunk jobbak? Hát egy gólt tudtunk. Hát azért mondom, sokkal jobbak vagyunk. Gyuri, ettől a Komáromtól nem nehéz jobbnak lenni. Na, ne becsüljük le, mert az eddigi eredményünk 2 győzelem, 2 vereség, 3 döntetlen, egymás elleni mérleg. Mait megnézed, igen. Nagyon gyengé. Tehát mindenben jobbak vagyunk? Ezerszer. Végeredmény? Hát, 2-3-at tippeltem, még ott volt. Jó szurkoltatok eddig. Köszönjük. Megvan az eredménye. Vezetünk. Maradjon így. Mi? Pár gól. Mi maradjon így az eredmény? Az eredmény. Nem áll. Mi nyerünk, és megyünk haza. Rúgunk még gólt? Remélem. Akkor vége mi lesz? Hát 3-0, legyen 0-3. 0-3? Na hát úgy legyen. Hogy tetszik? Hát vezetünk 1-0-ra, azt nagyon megmagyarázni nem kell. Igen. Remélem még egy 2-t, de jobb lenne egy 3-at rúgni, hogy győzelem meglegyen, illetve a gólarányunkon egy kicsit javítsunk. De szerinted jobban játszunk, mint az ellenfél? Hát az ellenfél az nem fotbalozik, inkább berekedik, meg lögdösődik. A focit azt szerintem mi játsszuk, csak az a baj, hogy ez az 1-0 lesz kevés, mert ebből még netán lesz nekik egy kontra, vagy egy ilyen lecsorgó labda, még kiegyenlíthetnek, és akkor meg bajba vagyunk. Akkor meg lesz a zsinórbeli 4. győzelmünk? Hát bízunk benne. Úgy legyen. Az első félidő játékép alapján reálisak voltak ezek a nyilatkozatok, hiszen egyáltalán nem volt a gól benne a hazaiakban, tehát joggal bizakodtak a bicskei szurkolók, és a szünetben történt egy változás, lakatos helyre Molnár Attila jött be, ez némi átcsoportosítás jelent, egy Szalai jobbvédő pozíciába került Grasznek középpályára, míg Molnár előretolt csatát játszott, Csavagya beadására megy játékosunk, de ott a védők szorításában egy kicsit magas volt, Molnár Attila volt az, aki érkezett, ezúttal balról jön a szöglet, és kifejelték a védők. Itt pedig a hazaiak próbálkoznak Olár évén, de végül is Vargának szerelni kellett még hozzá úgy, hogy rárúgta haza játékos labdát. Itt meg egy pillanatra Tesszeri Zoltán, egyesület elnöke és dr. Molnár Attila Komárom polgármesterét láthattuk, hogy ők is bizony szakszemmel figyelik-e találkozót. Ezúttal jobbról jön a hazaiak beadása, és kifejeljük, maga biztosan fejeljük ki ezeket a beadásokat sorra, hiszen magas védőink egyszerűen, de biztosan játszanak ott hátul. Ezúttal mi próbálkozunk jobb oldalon. Jön a beadás, de végül is lapos volt Szalai Dani belőtt labdája, ezúttal a hazaiak próbálkoznak jobbról, ők is ívelik be, ezúttal jön Illés Bence kapuból. Hát ezek a magas beívelések nem sok veszélyt jelentenek kapunkra, mert bizony jön Illés a kapujába, és ott vannak a magas védőink is, itt pedig egy újabb szabálytalanság, hát ezúttal szépen beleszállt játékosunkba haza játékos, itt pedig Király Patrik volt a szenvedő fél. Szabó Bence volt az, aki sárgát kapott, a 44. percben Nagy Zalán, a 16. percben Olá László kapott sárgát.
nálunk egyelőre még nincs sárgalapos figyelmeztetés. És ezúttal ott egy nagy lehetőség, kérem! Ha jól láttam, Gaster volt az, akinek a beadásába beléptek. Jön a sarokrugás, ezt is kifejelik, és Molnár Attila lőhet, lő is! De nem dőlt rá kellőképpen, és így a lövése fölé szállt. Ezúttal Szalai bedobása Király tette vissza, egy kötény, egy nagyon szép csel Szalai részéről, már csak egy jó beadás kell, be is adta labdát, de kifejelték a védők, íme itt van az a bizonyos, hát igen, nem kötény volt, hanem a hazai játékos Sanda Dominik mellett gurított el a labdát Szalai, és tette be középre, de ott a védők kifejelték, megelőzték játékosunkat. Egy újabb Bicskei támadás van kibontakozóban, Gaster remekül teszi Savanya Ferinek, de Feri egy kis ütemtévesztéssel elesik, és ezért sárgalapos figyelmeztetésben részesült a játékvezetőn, ez már a 68. perc eseménye, 50. percben Dankó Márton is besárgult, és így jelenleg két sárgalapja van a Bicskének, és három a hazai csapatnak. Ezúttal a komáromi csapat próbálkozik, jobb külsővel teszik be a labdát, kifejeljük, és egy újabb beívelés az ajak részéről, de jön kapujából Illés Sanda, a Dominik évelte be, és itt pedig Molnár Attila, harcoki szabadrugás, Király végzi el, jön a labda, ezt is kifejelték a védők, rengeteg beadás van, nagyon sok szerelés, és itt egy szép szerelés az utolsó pillanatban. Ezúttal is a hazaiak próbálkoznak a második félidőre, bizony úgy jöttek ki a hazaiak, hogy meg kell tenni mindent, egy lapra kell tenni mindent annak érdekében, hogy egyenlítsenek, vagy hogy megfordítsák a mérkőzést. Jön le beadás, és kérem ott a lecsorgó labda után Jankovics Máté megszerzi szezonbeli második találatát. Hát ez egy érdekes gól volt, tessék megnézni majd, hiszen Jankovics hátat fordít az esetnél, nem is tudom miben bízott, talán abban, hogy a labda már elszáll. Nézzük csak még egyszer. Jön a beadás, Jankovics elfordul, és a vádjáról bepattan a labda oda a Bicskei kapuba. Hát ez egy nagyon érdekes gól, na de teljesen mindegy, hogy milyen gól az gól. Íme még egyszer, hátat fordít, valamitől fél talán az ütközettől Jankovics, de hát bepattant róla, ez a második gólja, egyébként első gólját Budaörs ellen szerezte. Szalai Daninak, meg aki a mi gólunkat szerezte, már harmadik gólja volt ez, a Balatonfüred ellen szerzett egyet, a harmadik keret ellen, és most a Komárom ellen. Itt pedig, hát bizony, ez keresztbe elsuhant a labda, Köles János csak nézte, bizony, ha beleér, akkor ez veszélyt is jelenthetett volna kapunkra. Újból jönnek a hazaiak, ezúttal jobb oldalon próbálkoznak. Szál Peti fut a játékos mellett, de ez elég volt arra, hogy tudjon szerelni. Itt egy kisebb sérülést láttunk, de nem volt semmi baj a játékosnak. Ezúttal mi támadunk és fejelünk, de ez a fejes elkerüli a hazaiak kapuját. Király az, aki íveli be a labdát, és ott egy fejes, hát ezúttal Torkos Máté fejelt kapura, és akkor mondom is, hogy mi kettőt cseréltünk, a hazaiak szintén kettőt, itt pedig egy nagy lövés, amely eltalálja Bozsokit. Tehát Lakatos Gergő helyére Molnár Attilába szünetbe, Savanya Ferenc helyére 74. percben pedig Torkos Máté. A hazaiaknál Szénás István helyére 65. percben Irmes Dávid, Jankovics Máté helyére a 92. percben Tóth Gergő állt be. Itt pedig lehetett látni, hogy Bozsokit egy szabadrugás után eltalálták. Ezúttal a Torkos Máté megmozdulását látta szabálytalannak a játékvezető, hát pedig ilyet nagyon sokszor elengedik a játékvezetők, ezúttal sípoltak. Itt pedig egy tiszta fejelés, Bozsoki megy fejjel, de a játékvezető ezt a megmozdulást is szabálytalannak ítélte. Gyorsan azért elmondom még, hogy Komáromnak hazai mérlege azért nagyon jó, hiszen 6 meccset játszottak eddig, 3 győzelem, Sopron ellen 1-0, Budaörs ellen 2, Puskás ellen 1-0, és 3 X-ük van, Veszprém ellen 2-2, harmadik kerület ellen 0-0, és Eto ellen 1-1. Hát bizony ezek tekintélyt parancsoló eredmények, és itt van a nagy helyzet! Hát Dankó Marci mit hagyott ki, te jó ég! Gaster remekül tette be a labdát, átod a hosszúra, be is futott a Marci, de a jobbik lábával, azaz a ballal nem tudta bevenni a hazaiak kapuját, íme itt lehetett volna a slusszpoén, kérem,
1-1-nél, hát bizony nagyon kellett volna ez a gól, de nem jött össze, és így 1-1-re végződött a találkozó. Én gyorsan elmondom a forduló eredményeit, hát lassan vége az összefoglalónak. ZTFC 2, Balatonfüred 0-1. 21. percben Major Szabolcs lőtte a győztes gólt. Eto Akadémia Puskás Akadémia FC 2-2. Hazaiak részéről Bakó Sámuel és Moharos Leo volt eredményes. Puskás részéről a 90. és a 92. percben Magasföldi József, majd Olá Jablonszki volt eredményes. Budaörs 31. keret tévéje, hát itt a forduló nagy meglepetése, 5-2. Hazaiak részéről Horváth Emil, Birtalan Boton, Murai Sándor és Halácsi Fülöp Mirko volt eredményes. A harmadik keret részéről Cseszneki Rihád és Vanko Imre. Szombathelyi MÁV haladás VS-e, a hétvégi ellenfelünk 3-1-re győzött a Gyirmont FC Győr 2-ellen. Hazaiak részéről Szabó Martin, két gólt szerzett 26 és 37. percben is Ferenc Zoltán. Gyirmont részéről Csöngei Balázs volt eredményes. Komárom VS-e Bicske 1-1, Jankovics Máté és Szalai Dániel gólja. Kaola SC Sopron Dorogi FC 1-1, Szabó Tamás a hazaiak részéről, és Tomás Lénárt a 87. percben a vendégek részéről volt eredményes. Kelen SC Opus Tigás Tatabánya 1-6, a hazaiak részéről Krupánszki Balázs volt eredményes, ekkor 1-2 volt, a vendégek részéről Árvai Dániel az 5., a 10. és a 21. percben lőtt gólt. Szegreti Gergely, Soltész Balázs és Letenyei Zalán volt még eredményes, igaz, Letenyei 91. percben lőtte a 6. Tatabányi gólt. Veszprém, Csorna Ese 3-0. A hazaiak részéről Molnár Balázs, Volter Patrik és Bartusz Dániel volt eredményes. Kettő csapat nem tudott gólt szerezni ebbe a fordulóba, összesen 30 gól esett. Két gólgazdag mérkőzés volt a Budős és a harmadik keret, 5-2, tehát ott 7 gól esett, szintén 7 gól esett a Kelen Tatabánya mérkőzésen, amely 6-1-re végződött. A góllövő listát Bartusz Dániel, a Veszprém játékosa vezeti 9 góllal, aki szerzett egy gólt ebbe a fordulóba, és Szabó Tamás, a Kaola Sopron játékos, aki szintén szerzett egy gólt, ők állnak az élen 9-9 találattal. Árvai Dániel följött a második helyre 8 góljával. Ominger Bence 7 gólos, Barci Dávid 6 gólos, szintén 6 gólja van kerékgyártó Dávid Csorna játékosának, Magasföldi József Puskás Akadémia játékosának és Remili Mohamed Kelen játékosának. Most kérem, végezetül hallgassuk meg a két edző nyilatkozatát, de nyilatkozatok után még jövök vissza a tabellával és a gólok megismétlésével, majd utána a Mány Bicske 2 Elcsi Kinizsi mérkőzésről beszélgetek a Mány és az Elcsi vezetőkkel és az edzővel. Ezek után akkor kérem, hallgassuk meg a két szakvezető értékelését. Vagzsatt, akkor pontszerzéshez hogyan tudnád értékelni ezt a találkozót? Köszönjük a gratulációt, bár én nem vagyok boldog. Igazából a mérkőzésen többségében az történt, amit szerettünk volna. Én azt gondolom, hogy tök megérdemelten megszereztük a vezetést a mérkőzésen. Aztán a második fél időre ugye megbeszéltük, hogy mi az, amiben biztos az ellenfél váltani fog, és veszélyesek lesznek. Hát ebből az egyik szempont ugye, hogy a pontrugásoknál amúgy is alapban is elég veszélyesek. Hát meg tudtam élni azt, hogy egy olyan pontrugás után egy ellenfél játékosa úgy rúgott gólt, hogy háttalált és a vádliáról pattant be az üres kapuba. Több ember is ugye óriási hibázott részünkről. Aztán utána én azt gondolom, hogy az utolsó negyed órában volt 2, de lehet, hogy 3 olyan befejezési lehetőségünk, amikor ajtóablak helyzetben voltunk, aztán jó lett volna lezárni. Ugye ez nem történt meg. Én azt gondolom, hogy nem volt olyan nagy szerencsénk abban, hogy az összes ilyen kétes szituációban nem a javunkra billent mindig a mérleg a játék közben. Én szerintem azért ez befolyásolta azt, hogy le tudjuk zárni a mérkőzést. Úgyhogy hát folytattuk azt a sorozatot, amikor itt Komáromban játszunk, akkor általában egy-egyeket szoktunk játszani. Ugye egyszer volt az, hogy itt tudtunk nyerni 2-1-re. Igen, a mérlegünk egyébként 2 győzelem, 2 vereség, és ez volt a negyedik döntetlen. De mi kellett volna ahhoz, hogy nyerjünk, mert helyzetek megint voltak, tehát ugyanúgy, mint az előző meccseken, csak hát nem rúgtuk be azokat. Hát természetesen, hogyha egy ilyen rossz minőségű pályatalanon játszik az ember, akkor soha nem a színeszteruzát kell elővenni, hanem egy kicsit az akarati tényezőket, ebbe azért volt hiányérzetem. Nagyon sajnálom azt, hogy mondom, a befejezéseknél nem voltak meg azok a játékosok, akik abszolút a kapuban nekik a fókuszba, és élesek a kapu előtt, és ugye le tudják zárni ezeket a mérkőzéseket, de most nyilván ebben nem akarok belemenni, mert ezt már tudjuk régóta is, hogy ez nekünk probléma, ugyanúgy megvoltak nekünk is a pontrugásainknál és a lehetőségeink.
Én azt gondolom, hogy ez a mérkőzés, ezt úgy kellett volna menjenünk, hogy 1-0, és akkor nincs miről beszélni. Mi volt itt a mérkőzés előtt? Egyszerűen Varga Szabolcs megsérült, mi van vele, és Soron Tibi sérülésével mi van? Hát ugye Tibinek a múlt, ez előző mérkőzés sem volt ugye problémája, abszolút nem szedtem volna kockáztatni, mert nagyon fontos nekünk ugye a következő mérkőzés is, nem volt 100%-os állapotban, nem éreztem azt, hogy bármi rizikót bele kellene ebbe vinni, a Szabinak meg top állapotban van, nagyon jó állapotot képvisel, aztán a bemelegítésnél, egy átlövésnél, talán az utolsó lövésnél beszúrt a combja. Azért is mondtam neki, hogy ne kockáztassunk, bízunk benne, hogy őt is össze tudjuk gyúrni a hétvégére. Aztán ugye azért az bosszantó, hogy amiről beszéltem, hogy ezek a kétes játékhelyzetekben volt egy olyan ütközés, amikor a játékosomat le kellett cserélni. Hát én nem tudom, sok mindent láttam már, de hogy ez csak így tovább mentünk ezzel a szituációval, az úgy érthetetlen. Úgyhogy igen, most megint vannak sérültjeink. Ami büszkeség, azt szeretném azért elmondani, hogy ugye jövő héten nem lesz a Bozsoki Imre, mert a mini foci válogatotta fog menni ugye világbajnokságra. Úgyhogy lesz feladat, amit meg kell oldanunk. Akkor haladás ellen, győzelem? Hát természetesen, ezt már annyiszor elmondtuk. Egyébként jó szériában vagyunk, jó állapotban vagyunk. Igen. Nekünk otthoni környezetben meg kell gyűjteni a 3 pontot. Így legyen. Köszönöm szépen az interjút. Köszönjük. Először is gratulálok a pontszerzéshez. Hogyan tudnád értekre ezt a találkozót? Köszönjük szépen a gratulációt. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon férfias és küzdelmes mérkőzés volt. Erre számítottunk is. A Bicske az, azt gondolom, hogy ebbe a csoportba, sőt NB3-ban az egyik legdinamikusabb és legharcosabb csapat. Erre számítottunk, készültünk is. Nagyon sok variációjuk van, azt is tudom, szöglet szabadrugásból, és sajnos az egyikből ugye hát gólt kaptunk, és nem tudtunk kibontakozni. A második fél időben elkezdett a csapat, tehát szünetben azért egy-két dolgot ugye lehetett mondani, és hát én rendszert váltottam, tehát játékrendszert váltottunk, és így kicsit följebb került a csapat, és sikerült az egyenlítés egy nagyon küzdelmes férfias mérkőzésen. De mi volt az, amit konkrétan megfogalmaztál fél időben? Mit csináljunk a fiúk? Először is azt mondtam nekik, hogy nyugodjanak le, mert kicsit idegesnek láttam a csapatot. Voltak problémák, hogy a középpályásaink mögé be tudtak helyezkedni. A két belsőnek mondtam, hogy inkább hátrébb játszanak, ne kerüljenek ugye az ő támadóik, vagy a középpályás támadóik ne kerüljenek olyan pozícióba, hogy még a belső védőink közé tudják adni a labdát, és onnan már egy kicsit biztosabb volt a csapat, és akkor kezdett el kibontakozni a játék. Egyébként azt mondtam, hogy nyugodtan, srácok, mert én szerintem benne van az, hogy ebben a meccsben minden benne van, én úgy láttam, 3 esélyesnek láttam, nyilván mindenki másképp látja, meg egy edző az persze nyilván reményteljesen gondolkozik, és a srácok is ezt jól vették. Zsolti, nem régóta vagy a csapat vezető edzője. Mi történt, mi volt ez a változás oka? Igen, hát én erőléti edzőként kerültem ide, de semmi gond. És sajnos már a felkészülésnek egy olyan szakaszában, amikor már sokat nem tudtam hozzátenni. Hát az volt a gond, hogy 7 mérkőzés után 6 pontja volt a csapatnak, és hát az nem sok azért, és a vezetőedző hát lemondott. Uh-huh. És ugye nekem nem vannak a licenszeim, tehát az erőlét mellett, mert én úgy gondoltam, hogy egy erőlét edzőnek nem árt, hogyha megvan, meg hát azért én is futballoztam egy pár évet, és gyakorlatilag megkérdeztük, hogy vállalnám-e. Egyelőre ebbe a szezonba, tehát az őszi szezonba, és majd hát kiderül, hogy hogyan tovább. Így kerültem végül is a vezetőedzői posztra. És a vezetőségnek, illetve neked mennyire vagytok elégedettek az eddigi szerepléssel? Hát nyilván, hogyha az egészet nézzük, akkor hát nem lehetünk elégedettek, mert
most ugye nem tudom még milyen eredmények születtek, de még azért még mindig az elején vagyunk, de sajnos ugye a hátsó részén vagyunk a csoportnak, és a veszélyzónában vagyunk, tehát amiben egy kicsit elégedettek nem vagyunk, de azt tudom mondani, hogy a srácoknak a hozzáállása, a küzdeni tudása, és hát bizonyos dolgokat tudtunk úgy gyakorolni, hogy azért történt előrelépés, és még sok mindent kell tenni ahhoz, hogy akár egy középcsapattá váljunk. Jól feltérképezted a Bicskének a játékát. Gondolom Csordás Csabát is jól ismered, meg láttad a mérkőzésenket. Honnan van Csordás Csabával ez ismeretség, ami jelenleg van? Hát a Csabival nagyon jóban vagyok, mert ugye én a Haladásnál a Mésző Géza edzőség alatt én voltam az erőléti edző, és a Csori, hát mondhatom így szerintem nyugodtan, a második évben pályaedzőként tevékenykedett, és én nagyon jó edzőnek tartom, nagyon jó játékos is volt, és hát innen a jó kapcsolat, tartottuk is a kapcsolatot, meg később Siófokra került, ott is beszélgettünk egymással sokat, úgyhogy a múlt heti meccset ugye meg tudtam nézni, mert pont odaértem a meccsünkről Győrből, és azt mondtam, hogy hát a Csori megint kitalálta a tutit, és hogy nagyon nehéz lesz. Igazam is volt, de valamennyire azért tudtunk ebből készülni. Azt gondolom, hogy a barátság nyilván az örök vele, de hát a meccs az meg meccs. Te, mint azt mondod, ismered játékos korából, milyen játékosnak ismerted a Csabát? Gólerős, agresszív, gyors, vagy mi volt a jellemzője a Csabinak? Hát ő egy nagyon... ő is egy nagyon harcos volt, gyors volt, agresszív volt, amiket elmondtál. Tehát ő egy igazi küzdő típusú, és ami nem mellékes, hogy egy nagyon futballokos, futballintelligens játékos volt, gólveszélyes, és hát elindult, akkor kevesen állították meg, mert gyors is volt, alacsony termet, lent volt a súlypontja, ő az egy kiemelkedő játékos. Zsolti, tudom, nehéz a dolgod apukád árnyékában élni, hiszen Garami József apukád a híres legenda edző. Most milyen egészségnek szolgál, és milyen az ő árnyékában élni, mint edző most jelenleg? Hát ez erről nehéz beszélni, mert ez tényleg egy családon belül ez egész gyerekkorom óta, még a labdarúgó pályafutásomat is végig kísérte, mert ez egy ilyen dolog, hogy ezzel együtt kell élni, de meg kell tanulni, hogy hogyan. Nagyon sok fölkérésem volt utóbbi 15 évben, és mindig visszamondtam. Most úgy éreztem, hogy hát édesapám is hát most már a 85-ben van, és hát lehet, hogy egy kicsit talán ez az árnyék úgy most nincs fölöttem, de azért sokat beszélgetünk. Az egészségállapota az jó, csak sajnos van egy gerinc problémája, és az megnehezíti, sok fájdalma van, megnehezíti a dolgot, de egyébként teljesen egészséges és jó formában van. Tehát. De azért régen, vagy most is azért a szakmáról, a családi körben néha szoktatok beszélgetni vele? Hát én körülbelül 4 éves korom óta, mert akkor volt az első, még a Hámori Gyuri, talán emlékszik valaki a Fradiból, vagy a Kovács Attila, ugye, aki Csepelbe védett, az volt az első ifi csapata, és én akkor kijártam, már nem tudom, pár éves voltam, ez onnan indult, és aztán később én játszottam NB1 ifibe a keze alatt, az nagyon sokat számított, ez több mint 2 év volt, és bármikor, amikor találkoztunk, fölmentem ugye szüleimhez, akkor még édesanyám köztünk volt. Hát mindjárt, tehát ő előtte írólapok, vagyis hát ezek az A4-es lapok, és
mindent lerajzolt, és akkor jött, gyere fiam, ezt néznek, hogy ezt hogy játszak, ezt hogy játszak. Hát én azért persze erőléti edzőként is, meg futballistaként is sok mindent értettem, de nagyon sok minden rávilágított. Hát most már, ha találkozom vele, ugye, mert ő Pécsemre hazament, most már egy kicsit kevesebb szer kerül a papír, de épp most voltam otthon a múlt héten, és beléptem a szobába, és néztem az íróasztal, tele volt ilyen rajzokkal, úgyhogy magába is még rajzogat, hát ő neki ez örök. Zsolti, amikor ifista játékosa voltál, nem tett veled kivétát, vagy nem volt veled keményebb egy kicsit, hogy többet nyújtsál, mert ez kevés? Nagyon érdekes dolog, ezt apámmal már akkor tisztáztuk, hogy nehéz, ugye, mert egy vérből valók vagyunk, de a pályán soha nem kivételezett velem. Ha én rosszul játszottam, akkor kihagyott, de volt olyan, amikor 20 ezer néző előtt játszottunk a Fradival, NB1 ifibe, és kezdő voltam, úgyhogy még egy éve fiatalabb voltam. És ez később a karrierem során is soha semmibe megbeszéltük, mert volt róla szó, hogy esetleg ahol ő van, akkor miért nem kerülök oda. Megbeszéltük azt, hogy apa és a fia, ez egy külön téma. Játékosként nem volt könnyű, de lezártuk. Vége volt a meccsnek, otthon nem is beszéltünk róla. Amit a csapat előtt elmondott, azt én tudomásul vettem. Úgyhogy szigorú ember volt ő, de igazságos, ezt tudom mondani. Zsolti, köszönöm szépen ezt a szadalmas interjút. Apukádnak jó egészséget kívánok, nektek meg további sok sikert a csapatodnak. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, viszont kívánok. Ezek után akkor jöjjön a beígért tabella. Első három helyen nem történt változás, tehát első a 32 TV 27 ponttal, 26 pontos a Tatabánya, és 30 helyen van a Veszprém 24 ponttal. Viszont csapatunk, miután a Csorna elleni megúvott mérkőzés 3 pontját megkapta, így feljött a negyedik helyre, és 21 pontunk van, 5. a Kelen SC 19 ponttal, 6. a Balatonfüred 19 ponttal, 7. a Gyilmont FC Győr 17 ponttal, szintén 17 pontja van a Dorognak, 8. 9. a Sopron 15 ponttal, szintén 15 pontja van a hétvégi ellenfelünknek, a Szombathelyi MÁV Haladás VS-ének, 14 pontos 11. helyen áll a Budőrs, ők följebb léptek 2 helyet, Komárom viszont lejjebb esett 2 helyet, döntetlennel 12. a Komárom 14 ponttal, 13 pontos 13. helyen áll a Puskás Akadémia FC 2 csapat, a 14. az Eto Akadémia 12 ponttal, ők maradtak ugyanazon a helyen, csak úgy, mint az ETFC 2, 15. és a Csornai Ese 16. zárta a tabellát. Röviden értékelve ezt a találkozót, az első félidő után senki nem gondolta volna, hogy ez a mérkőzés lehet akár döntetlen is, hiszen magabiztosan jó játszott csapatunk, több helyzetet dolgozott ki, mint a hazai gárda. A második játék része egy kicsit bátrabban jöttek ki a hazaiak, és miután egy nagy potya góllal sikerült egyenlíteniük, ezek után az eredmény megtartására törekedtek. Játékosaink ugyan megtettek mindent annak érdekében, hogy megszerezzék a győztes gólt, de ezen a napon semmi nem úgy jött össze, mint azt mi szerettük volna. Az eredmény a hazaiakra nézve hízelgő, a pontvesztésünkre magyarázat lehet a sok sérülés, a merőben szokatlan felállás, pedig a tabellán a vetélytársak eredményei nekünk kedvezően alakultak. Csapatunk jelenleg 4. helyen áll 21 szerzett ponttal, tehát 3 pontra van lemaradva a Veszprém csapatát. A legközebbi meccsünk pedig október 29-én, vasárnap 13 órakor kezdődik hazai pályán a Haladás VS ellen. Kedves Kajcsi, mit vársz ettől a találkozótól? Először is ezt szeretném megkérdezni. Szia Gyuri bácsi, először is köszönjük, hogy itt lehetünk. Nyilván ez egy rangadónak fog most kinézni, azt hiszem nem sok van a két csapat között pontokban. Nekünk nagyon fontos lenne már egy jó játékot produkálnunk. Múlt hét jól nézett ki Lajos Komárom ellen, azt gondolom, de minden meccs más, és én megnéztem a Mányiakat, masszív, jó csapatnak tartom őket, nem lesz ma ez egy sétagalap, sőt azt gondolom, hogy ez egy nagyon nehéz mérkőzés a számunkra. Próbálunk, nyilván mindent megteszünk, hogy jó eredményt érünk el, de nem mernék fogadni arra, hogy itt most ki fog nyerni. Ez egy teljes hármas mérkőzés. Hogyan értéked az eddigi teljesítményeteket, hiszen úgy látom 3 vereséget már összeszedtetek? Teljesen úgy, ahogy szerintem a tabella nem az utolsó, jó, hát azok, akik jobbak, azok megvertek minket, akik meg egy kicsit erősebbek vagyunk, némi szerencsével ott azért hoztuk a pontokat. Ugye Tordassal volt egy X-ünk otthon, de hát a Tordas tudjuk, hogy azért
tavalyi dobogós volt, azt szerintem egy Bravour X volt részünkről. Teljesen ott vagyunk, ami a csapatunk körülbelül, azt gondolom, hogy ennyi van ebben a csapatban. És miért van az úgy, hogy idegenben több meccset játszottatok, mint odahaza? Rossz a pályánk, van egy kis fertőzés, vagy valami gombásodás, és ezért felújították a pályának egy egynegyedét, és ezért nem tudunk otthon játszani, ezért játszunk idegenben a meccseinket. De már jövő héten úgy tudom, hogy Kápolásnék ellen mindenféleképpen otthon kell, hogy játszunk, nem tudjuk elvinni máshova a mérkőzés, mert Martonvásárba gondolkodtunk, de aznap Martonvásárnak is fordulója van, és így kénytelenek leszünk azon a rossz pályán játszani. Kacsi, milyen céljátok lehetnek itt a bajnokság összképében, egészében? Megmondom őszintén, hogy mindig úgy kezdjük, hogy először a biztos bennmaradás. Aztán majd utána mindig átértékeljük a fél évkor is nyilván, vagy egy 5-6 meccs után, hogy mit lehetnek a céljaink, de nem szoktunk nagyokat. Az első az, hogy egy biztos Fejér megyei tagság meglegyen évek óta, már ugye megvan, hogy ez maradjon is így. Meg hát mi azért, megmondom őszintén, a Fejér megyei kupába, mi azt gondoljuk, hogy mi egy ilyen kupa csapat vagyunk, ugye háromszor játszottunk döntőt, abból egyszer tudtuk csak megnyerni. Nekünk az, nem azt mondom, hogy az az elsődleges célunk, hogy abban legyünk jók, de egy teljesen egy stabil középmezőny, hogy legyünk, bennmaradjunk, és amennyire a kupába tudunk előre végezni. Hogyan látod, te már nagyon régóta itt vagy az Ercsi Kinizsnél, hogyan látod, milyen az Ercsi Kinizs Egyesületnek a célja, az élete? Hát utánpótás szinte, felnőtt szinten? Nálunk nagyon, nagyon jó a külsők, a külsősök, a vezetők, a barátok, a csapat körüli emberek, azok egy nagyon-nagyon összetartó család, egy kis család. Az utánpótlásunkról, hát ott azért figyelj, nagyon sok játékosunkat elviszi Iváncsa, Csákvár, Dunajvárosba is, Videótonba is, ide-oda mindig elviszek egy-egy játékosunkat. Én azt gondolom, hogy egyre nehezebb gyermeket találni ahhoz, hogy focira vegyük rá. Nagyon sok, ebben a mai világban nagyon sok minden elviszi a gyerekeket a labdarúgástól, elszívó erő nagyon sok van, de nyilván azon vagyunk, hogy megoldjunk mindenhol. Épp most nekem különben otthon Ercsibe egy U13-os meccsem lenne a Kápolásnék ellen, hát ugye egy időben ami a felnőttre kellett, hogy most jöjjek, de ott is tudom, hogy pont meg vagyunk, 9-en vagyunk, még nem is, még cserénk sincs. Végezhetőre egy tippre vállalkoznám, mit vársz a mai meccstől? Gyuri bácsi, ez teljesen 3-es, és különben megmondom őszintén, otthon volt egy tipp verseny az öltözőben, a büfében, és én ott 0-0-át tippeltem. Na, hát akkor jó játékot kívánok. Egy igazságos döntetben jó lenne. Győzzön a jobb. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kedves Gabi, először is köszöntelek itt Mányon. Köszönjük. Egy rangadóra kerül sor az Elcs és a Mány és a Bicske 2 vegyes csapatai között. Mit vársz először is ettől a találkozótól? Hát lehet bármi. Láttuk mondjuk a Mányt Martonvásáron. Igen. Ott elég gyengén teljesítettek, de mi sem vagyunk olyan túlveretesek. Pár év ezelőtt azt mondtam volna, hogy sima vendéggyőzelem, de most ezt nem merem kijelenteni. Nagyon bízunk benne, hogy tudunk nyerni, mert a sorsolásunk az igen kemény. Megyünk Kápolnásékre, vagy jön a Kápolnásék, megyünk Sárbagárdra, tehát azért... Mi ez a három vereség, amit eddig összeszedtetek? Ez egy vált eredmény? Hát figyelj, kikaptuk a Sárostól otthon, a Phoenix-től Phoenixnél, mi a harmadik, nem is tudom. Tehát előttetek álló csapatoktól, igen, ugye? Igen. És milyen céljátok vannak itt a felnőtt szinten, illetve utánpótlás szinten? Kérlek szépen, az utánpótlással küzdünk, viszont a felnőtt csapatnál óriási pozitívum, hogy 10-en vannak a keretbe Ercsiek. Igen? Igen, az jó, igen. Felhoztuk őket, igen. Hála Isten, és úgy néz ki, hogy jól is mennek. Most egy-két gyerek van még, aki nem Ercsi, vagy Ercsi és nem Ercsiben játszik, őket is szeretnénk hazahozni, aztán majd meglátjuk, hogy... Akkor ebből úgy tűnik, hogy célotok a saját nevelésű embereket beépíteni? Hát igen, mivel az önkormányzat a fő támogatónk, az a cél, hogy helyi gyerekeket támogassanak, ugye? Utánpótlás szinten milyen a létszámotok Ercsiben? Utánpótlás szinten van olyan utánpótlás csapat, ami nagyon jó, létszámba is, meg minőségre is. Aztán van U13-mal, U16-tal killódunk, de hát azt tudni kell, hogy ugye kötelező feladni a játékosokat, akik ügyesebbek. Meg a Karcsi segít is ebbe, hogy aki olyan, az menjen, tehát hogy fejlődjön.
bízunk benne, hogy lesz belőlük valami, hanem akkor is Ercsibe fognak kikötni. Uh-huh. Senkinek nem árt, hogyha komolyabb szinten szerepelnek. Jó, akkor végezetül vállalkoznál egy tippre a mai mérkőzés előtt. Mit vársz ettől a találkozótól? 2-1-re nyerünk. 2-1-re nyertek. Hát, én nem azt mondom, hogy úgy legyen, én azt mondom, legyen jó játék, és győzzen a Jobbik. Jó. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Elérkeztünk egy újabb hazai meccshez. Az első 4 meccset kivéve nem nyertünk találkozót. Milyennek azok a Misi? Üdvözlöm is nézőket, és téged is, Gyuri bácsi. Hát, prózai okai lehetnének, nyilván azért, ahogy belemerültünk, én azt gondolom egyre színvonalasabb és egyre erősebb csapatokkal játszottunk. Meg hát mi is hullámvölgybe kerültünk így a sok sérüléssel, meg a betegségekkel. Úgyhogy igazából én nem nagy különösebb okot nem vetítenék ki. Hát ugye az elmúlt 5 mérkőzésen nem sikerült győznünk. A múltkor egyébként, amikor itt voltál, nem hoztál szerencsét, de remélem, hogy most... Ellen, igen, de remélem most azért egy kicsit megfordul. Igen. Attól függetlenül, hogy én azt gondolom, hogy az Ercsi nagyon jó és nagyon masszív kis csapat. Jó meccseket szoktunk velük játszani, teljesen kiki kimenetellel, úgyhogy most sem tudnám megtippelni egyébként, hogy mi várható. Jó, én úgy hallottam, a mi lapokban a vezetőség elbeszélgetett a játékosokat. Mi volt ott a fő téma? Igen, múlt hét kedden volt egy megbeszélésünk, ahol kiveséztük a hibákat, próbáltuk kielemezni közösen a szakmai stábbal, hogy milyenek az oka, hogy nehézségekbe keveredtünk. És igazából én azt gondolom, ott volt az egész keret, és azt gondolom, hogy teljesen jó szellemiséggel mindenki el tudta mondani a véleményét. Hát nyilván volt, aki a edzéslátogatottságban látta, volt, aki a csapat kohéziónak az erősítésében látta a megoldást. Úgyhogy igazából én azt gondolom, jó hangulatú megbeszélés volt. Hát akkor felfokozott hévvel várják a mai találkozót, igen, a fiú, és remélem, hogy győznek ma. Én is azt gondolom, ugye egy hónapja nem játszottunk hazaipen, azóta azért sokat sikerült rajta javítani a talajon, ahogy látjátok, teljesen szép méregzöld fület, és azt gondolom, hogy most már pályásra lett akadályának, hogy jó meccset játszunk. Megmondom őszintén, hogy a stáb folyamatosan keresi a legjobb csapatot, vagy a legmegfelelőbb csapatot, hogy kinek mi a posztja, mi a helye. Azért azt tudni kell, hogy 9 fordulat, 7 gólt rúgtunk, úgyhogy az inkább a góllövéssel vannak komoly problémáink, mert reméljük, hogy ma az lesz gól az Ercsinek a kapujába. Most ez ilyen magánjellegű kérdésem, remélem, nem mint elnök, hanem mint néző, mondjál véleményt, hogy mi kellene ahhoz, hogy egy kicsit határozottabb játékkal győzzünk is. Én nyilván kis szakmaiságot belevívve én azt látom, hogy egy kicsit a középpályánkon kellene masszivitást belevinnünk. Ezt én ott látom a hibát, hogy nagyon sok fiatal van a keretbe, ők még szokják ezt a tempót, ezt a dinamikát, és kevésbé agresszívak. A rutinos játékosaink meg inkább vagy elő vannak, vagy hátul, mármint hogy ott oda köti őket a posztjuk. És én azt érzem, hogy a középpályán nincs meg az a fajta ütköző zóna, aminek meg kellene lennie. Úgyhogy én ide várok, ide, itt érzem egy kicsit lyukasnak a csapatot, szakmailag. Végezetül egy számszerű tippre vállalkoznál? Hát szerintem szoros meccs lesz, nem szeretek tippelni a múltkos hétbe, soha nem jön be, de egyszer végre talán eltalálom. 3-2-re szeretnénk győzni. Én meg azt mondom, győzzön a jobb, az pedig mi legyünk. Köszönöm szépen! Zoli, gratulálok az 1 ponthoz. Hogyan tudnád értékelni ezt a találkozót? Én is köszöntök mindenkit. Hát nagyon nehéz bármit mondani ezután a meccs után. Azt gondolom, hogy mindent megtettünk azért, hogy 3 pontot itthon tartjuk. Egy ilyen szerencsétlen megmozdulás, vagy meg nem értés a két játékos között vezetett arra, hogy tudtak szépíteni, vagy illetve az egyenlítő gólt be tudták rúgni. Azt gondolom, hogy mind a két csapat ment, hajtott, sportszerű mérkőzés volt. Itt a helyzeteket, ha nézem a második fél időben, talán azt gondolom, kicsit higgadtabban átgondolva, hogy talán ez igazságos ez az X. Nagyon-nagyon szerettünk volna győzni. Ez látszott, azt gondolom, minden reakción, a játékosok reakcióin, a szurkolók reakcióin. Nagyon sajnáljuk, hogy ez nem sikerült, de én azt gondolom, hogy visszatérünk talán arra az útra, amikor a 3 pont a miénk lesz a,
a következő hazai meccsen, illetve idegenbe. Jó, de azért a lehetőségeink megvoltak, hiszen itt a utolsó 20 percben annyira nyomtunk, hogy egy az egyben helyzetek voltak, gól helyzetek voltak, csak nem tudtuk értékesíteni. Hát igen, kicsit higgadtabbnak kellett volna lenni azokban a szituációkban. Igazából, ahogy látszott, talán a beadásokból voltunk veszélyesek, volt ott két-három fejes is, amiből talán többet lehetett volna kihozni, de ne felejtsük el egyébként, hogy az Ercsinek is volt kapufája, védése a kapusunknak, és volt ott más szituáció is. Én azt gondolom, hogy menni kell tovább, csinálni kell a heti munkát, és előre kell tekinteni. Ez nagyon jó kérdés, hogy vesztettünk-e most két pontot, vagy szereztünk egyet. Ha az előző hetek teljesítményét nézem, akkor azt gondolom, hogy szereztünk, de aki látta a mérkőzést, annak kicsit fájó, mert ebben azért több lehetett volna. Több volt benne. Így van. Dolgozzunk tovább. Köszönöm szépen az interjút, és további sok sikert. Köszönjük szépen. Talán a legeslegutolsó földi éjszakán megértjük, mit jelent az emberré lenni. Mennyire tudjuk magunknál is jobban az életet szeretni. Tök mindegy, ki vagy, mit gondolsz magadról. Egy nehéz helyzet többet elmond, mint arról, hogy mit rejt a szíved, azt, hogy hova húz. Látod a lelket is vagy, vagy csak a húst. Látod az értéket, vagy csak a pénzt. Érd el az értelmet, vagy csak az észt. Sok ember magányos, magától menekül. Sok ember közt is lehet egyedül. Nem ismered a jövőt, nem láncol le a múlt. Te vagy az a múlt, amit az jár végig veled. Aki jönni se sem fél, aki nem hibákat keres önzetlenül. Csak szeret tisztán azért, mert élsz. Nem látod még a jövőt, tedd el, akit az út a sötét amúgy. De azt látom, felismered, aki úgy ad, ahogy kér. Aki nem hibákat keres önzetlenül. Csak szeret tisztán azért, mert élsz. Sok ember jön meg, míg a bőrödben élsz, és bár mind értékes, de nem mindenki ért, aki a lényeddé válik, csak a sír veszi el, amíg élsz, amíg vagy, beléd ér, mint egy jel. Érted, hogy mindenki, most minden egy, vagy neked ez most még tök mindegy. Látod a lelket is, vagy csak a húst, változni is tudsz, vagy csak úgy elavulsz. Érzed az otthont, vagy nem látsz csak házat. Út is tudsz lenni, vagy te folyton csak lázadsz. Hálás vagy mindenért, vagy még valamit vársz. Szerelmed vár otthon, vagy csak egy társ. Sok ember közt akad, aki nem menekül magától, nem is lesz soha.